Szia, Búcsú. Szia. Nem emlékszel? Glória. Hát, elég volt buli volt tegnap, nem Glória? Tegnap egy iszonyvat buliban voltunk a nagy Valdó Peppernél. A Valdó faterja rohadt nagy Miller volt, tele manival. De aztán úgy kihalt, mint egy T-rex. Így aztán a Valdó örökölt egy nagy valag manit. Hát most meg ő lett a Miller. Ennek örömére rendezte ezt a bullert. Az emberek úgy be voltak állva, mint a szög. Nem is. Mint a gerej. Vannak még ilyen nevek? Miért ez milyen? Hát, valami régi, nem? De egyébként mindenki így szólít. A név az csak egy dolog. Nevezz, ahogy akarsz. Glow. Ez jól hangzik, nem? Szávad, Buzsú! Figyelj, király ez a buli Valdó, de nem is tudtam, hogy te is itt vagy. Hát te jöjjed az én lakásom, az én bulim! Ja? Én már tettóban 4 napja nyomjuk. Azt se tudom, hogy hol vagyok. Figyelj, te látod, hogy egy srác bent Parizerre leteti a piranyádat? Ha! Az addig jól még csak azt lógatja be! Látod, mi megy itt? Elég vad dolgok játszanak, nem? Ja, láttad? Valami tömegszexen megy a fürdőszobába. Figyelj már, a deszkások meg bent gördeszkáznak a nappaliba. Azt mondták, hogy bungee jumpingolni is akartak, csak nagyon alacsonyan van a galéria. Tudom. De szarok rá, úgyis fel akarom újítani a lakást, most már nem terrorizál a fater. Kész? Ez különben egy bosszúoldját a szomszédok ellen. Igen? Miért? Tudod, itt lakott alattunk az öreg Róna bácsi. Neki volt a legnagyobb bránere az egész házban, de az is lehet, hogy az egész kerületben. Ezt a szennyet, a kurva anyját. Na, az öreg Róna bácsinak akkora dákúja volt, hogyha felállt neki, eltörte a feleségének az állkapcsát. Az asszony ott is hagyta ezért. Meg amikor még senkinek nem volt távirányítója a tévéhez, az öreg Róna bácsinak akkor se kellett felállni, hogy átkapcsoljon a Hugo 2-re, hogyha érted, mire gondolok. Na, aztán egy jó fél éve kapott egy agygörcsöt a vén pöcs. Ez ennyi kifejezés, nem? Jó, akkor a vén meg a dákó. Na, szóval akkor aztán álmok futásba kezdett. Vikicsel, meg egy nagy bárdal kirontotta az emeletre, és lekaszabolta az összes öreg asszonyt, az összes vén szennyet. Csak minket hagyott meg. Engem, meg a fater. És titeket miért? Hát nem tudom, de nagyon sugdolóznak itt az emberek, hogy állítólag protekciósok voltunk az öregnél. De Valdó, protekció egy álmokfutónál, maradjál már. Hát én is ezt mondom, de hát most én mit tehetek? Szard le őket, nagy Valdó Pepper! Most éppen azt teszem, remélem meg is üti a guta a sok vén szennyet. Figyelj már, és mi vagy, ha kihívják a zsarukat? Egy telefon se jó a lakásba, valaki szétcseszte a vezetékeket. Tényleg, és mi lett a Róna bácsival? Hát a mészárlás után az öreg bement a házba, fölakasztotta magát, csak egy baj van, hogyha valaki fölakasztja magát, föláll a dákója. Szerencsétlen pont az ajtóval szembe akasztotta föl magát, úgy kellett rátörni az ajtót, mert még holtába is támasztotta. Na jó van, megyek bicajozni. Oké, hello. Mi a baj? Árnyékot vert rá büntető fal, az erőszak képe az arcodba mar. Valási bombák az agyadba égnek, kegyetlen diktátor valótlan érvek. Fekete templomok, fekete csúcsák, varázslók oldalat lángoló kripták. Hamis profiták a perzselő szélben, még joggal őrködnek a rabszolga népen. Vörös keselyű köröz az égen,
Basszus, Robi! Szia, Budzsú! Mi ott csinálsz? A többiek felzabáltak mindent. Kipakolták az egész hűtőt. Akkor ez itt micsoda? Kénytelen vagyok a nagy Valdó Peppernek a bogárgyűjteményét megcsinálni kis vajjal meg fokhagymával. De figyelj, remélem, hogy azért a gombos kivetted belőle. Ja, azt hiszed, hülye vagyok. Ha Friderikus megvételni, akkor nekem se lesz bajom tőle. Akkor láttam meg azt a lányt, ahogy ott állt tettóval az ajtóban. Olyan fénylő volt. Azt mondják, hogy a fény teszi a sötétséget igazán teljessé. Na, hát valami ilyen volt ez a lány. Hallott, Cip, neked tényleg ilyen piercing mániád van? Azt hallottam. Hát ja, hát az elsővel volt is egy csomó problémám rendesen. Képzeld, hogy az elsőt azt 15 éves koromban tetettem be, és mentünk a rokonokhoz repülővel. Na és tudod, így a repülőtéren át kell menni ilyen kapukon. És pazzer örökké becsipogott, akármit raktam ki a zsebemből. Aztán mondtam is persze, hogy piercingem van, de hát tudod, azt meg ellenőrizniük kellett. És tök égő volt, mert pont sztrájk voltak a nők, és csak pasik dolgoztak a repülőtéren, és egy ilyen undorító, nagy szőrös, gorillaszerű pasinak kellett megmutatnom a piercinget. És hol volt a cicitbe? Á, nem, lejjebb. Azt a súlyos. Köldök? Lejjebb. Nem mondod. Azt a Csak súlyos. nem. De. Az elsőt miért pont oda rakattad? Hát ne, hát állj Nem, már figyelj, meg. először tök izgi volt, mert ez a piercinges pasi az azt mondta, hogy az elsőt oda ingyen rakja be. Ja. Hát aztán végül is be is rakta rendesen. Sziasztok! Hello, Aldo! Na megyek, Söri. Kell nektek? Nem köszönöm. Hopp. A következő, ez nem egy másik sztori. Wow, na szia, tettó! Várjál! Miért nem futottunk eddig össze? Nem láttad Budzsú? Hát, valahol a konyhában. Szia, tettó. Szia, Glória. Mi ez a sok toll? Nem emlékszel? Budzsú? Közöm sincs. Tényleg nem emlékeztek? Tegnap este a buli után. Hülyeskedtünk és szétment egy párna. Párna csata. Én sose párna csatáztam. De soha nem voltál ügytelen, mint tegnap. Ez rád is igaz. Hát ja, mondjuk ez igaz. Annyira másnapos vagyok, hogyha most meghalnék, basszus. De akkor is jobban lennék. Van itthon kávé? Ha csinálsz? Azért tegnap ez azért nem volt semmi, nem? Ez a buli. Királyok, kivel faszok voltak hozzánk képest. Ja. Figyelj, kávét kérsz, vagy kapucinert? Nem csak kávét. Kávét? Begölcsölök, mint a disznó. Laktózérzékeny vagyok. Családi vonás.
Ja, valami rémlik nekem. Valamit mondtál erről az egészről. Tudod, van az a reklám a tévében a tejről. Melyik? Amikor két kisgyerek beszélget, hogy miért jó tejet inni. Na, azok a nagynéném gyerekei voltak. Igen? Meg volt ilyen szereplőválogatás a suliukban. Jöttek a filmesek, nézték őket, de aranyos, de édi. Oké, vigyük el őket szerepelni, érted? De azt nem kérdezték meg tőlük, hogy laktózérzékenyek vagytok, gyerekek, vagy nem? Na persze, a jelenetet többször fölvették, mert annak a fasz rendezőnek ez nem tetszett, az nem tetszett. Szegény gyerekeknek bedelték a tejet, mint a muszáj volna. A 5 lityi becsusszant, mire fölvették az utolsó jelenetet. És akkor öcsém. Mi történt? Beütött a krach. Milyen krach? Jött kifelé az 5 lityi tej, csak most forró csoki formájába. Érted? 5 lityi forró csoki. Hát ha valakire lehet azt mondani, hogy összefosta az inát, hát erre a két kis szarosra lehetett. Nagy nyomásos laggal kellett kicsapatni utána a stúdiót. Úgyhogy vigyázzál, ez a laktózérzékenység, ami a családunkban van. Neki kibaszott egy família. Az ilyen átbuliban már rég nem voltunk, nem? Olyanok voltunk, mint két önpusztító droid. Szerintem, Glória? Maradhat, nem? Ez most kérdés volt, vagy kijelentés? Hát... nem is tudom. Talán mindkettő. Vagy egyik se. Ez már filozófia, bazd meg. Persze, de elfér, nem? Hát ja. Én is ezt mondom. Hát akkor ezt megbeszéltük. Ez az egy van. Megeltem. Tőlem? De nyomoljunk be a szobába. Figyelj, megdumcsisztuk és addig maradsz, ameddig csak akarsz. Na ne. Figyelj, nekünk lassan indulni kéne, nem? Tényleg. El is felejtettem, majd az áll. Anyád. Hú. Ilyen retek van. Hát lenne porszívónk, de hát nincs. Na jó van, figyelj, hagyjad, menj el, aztán nézd meg, hogy mi van az áruval, jó? És te meg, Ló? Hát mi benézünk Michelhoz, hát megértem neki, hogy beugrunk hozzá. Aztán figyelj, hogyha te meg végeztél, akkor telefonálj ránk, aztán találkozunk valahol, oké? Oké, sárga. És mi lett a tollakkal? Összeporszívoztam. Egyszerű, nem? Elég régóta tervezem, elmondtam világosan, nem? Jó, de... Ne dadogjál! Azt mondtam, szerezzél még 2 embert, erre te beszervezed ezt az idióta bambát. Figyelj, de Muszpet, ő az egyetlen, akit föl tudtam hajtani. Hallgat is ránk, szart se kavarja mostanában, így a zsaruk se figyelik. Persze, hogy hallgat ránk, egy házban nőttünk föl. De a dumáját elviselni, az... 300-as tudtál. Egyszer kimentem vele az állatkertbe. Tudod, az élete. Aznap éppen pingvinmániája volt. Nézte azt a sok tetűt, majd kiesett a szeme. Mondom neki, hogy mi a fasz bámulod. Elcsesztem. Hagyd a picsába, együnk egy sört. Semmi rosszat nem vagyok az elrontól. Na és mi volt a bambával meg a pingvinekkel? Na szóval, ott vagyunk az állatkertben. Erre hót nyugisan megkérdezik tőlem.
Te Heavy, tudtad, hogy a pingvinek között is vannak kurvák? Mondom, mi a nyád van? És akkor kik a strigók? A rozmárok vagy a jegesmedvék? Erre tökre meg is sértődött, de aztán hagytam, hadd magyarázza el. Szóval néhány pingvin kavicsokért dug a többivel. Komolyan? Állítólag. És ez a sztori? Pár nap múlva újra elment az átkertbe, aztán ki is vágták mind a taknyot. Mert hogy? Hát bevitt vagy fél kiló sódert. Odaállt a pingvingödörhöz és elkezdte beszórni. Gyertek pingvin csajszik, van még kő, jut mindenkinek. A sok hülye pingvin meg odaállt, fölmászott egymásra, elkezdtek kimászni. Kijutottak, meg is csíptek vagy 10 óvodást, aki odajött bámészkodni. A Bamba meg pont lépett volna le 2 pingvin lúvnyával, amikor lekapcsolták. Föl kellett volna gyújtani. Egy állatvédő faszi megpróbálta lekapcsolni, de hát a Bamba se kis pályás. Megforgatta a csávó csuklóját a seggébe. Én csak annyit mondok, hogy itt én pofázok, a többi megcsinálja. Hónapok óta szervezem ezt a bulit, és nem hagyom, hogy valaki beleszarjon, értem? Nem lesz gond. Rám hallgat. Amit csinálni kell, abban meg profi. És a másik srác? Bamba azt mondta, hogy tud valakit. Nem te szerzed a másikat? Bamba azt mondta, hogy tud valaki jót. Úgyis csak sofőr kell. Csak egy sofőr! Ezen múlhat az életünk. Nyugi! A tied meg azon, hogy ne csalódjak ebben a 2 köcsögben, érted? Nyugi, muszpej, nyugi! Nehéz embereket találni. Ha meghallják, hogy benne vagy a buliba, egyből befosnak és nem vállalják. Igen? Igen, az a múltkor is tök brutál volt, az a sok vér meg lövöldözés. Mindenki tudja, hogy ha veled tartod, bármi megtörténhet. Én meg Tettó magnókat adunk-veszünk. Most is jött jó pár a srácnak, akit Tettó ismer. Ő átveszi, én meg elpasszolom majd. Örültem is, hogy együtt lehettem Glóval. Olyan fura volt. Minden érdekelte az utcán. Dolgok, amiket én le se szarok. Fura. Ha már úgyis azon a környéken nyomtuk a freestyle-t, hát gondoltam, akkor már leszállítok Misának, aki óriási fickó. Misánál nagyobb black metal rajongó nem kellett. Az összes ilyen vérhányó bandát kívülről tudta, néha koporsóban aludt, meg csak paradicsomlevet ivott, mert az olyan, mint a vér, azt mondta. De azért jó haverunk volt. Talán, mert nem féltünk a haláltól. Elhasztok, srácok! Hello, Reggie man! Na figyelj, ő Glória, nem tudom, hogy ellátsz-e odáig. Anyád hogy van? Hát, hogy hajtad seggel a szájad felé. Te. Paraszt. Na, figyelj, akkor bemutatnám a hölgyet. Glória, Misha Glória. Doki, Glória, Doki. Na figyelj, mi meg akkor intézzük, amit megbeszéltünk, okés? Mennyit hoztál? Hát 6-ot persze, mennyit mondtál. Üljetek le, épp témánál voltunk. Black metal, mi? Mi más? Egyszer olvastam egy statisztikát, hogy kik veszik a legtöbb black metal CD-t. Igen, és kik? Hát ilyen gazdag jamaikaiak. Megvesznek egyszerre több 100 darabot. Aztán fogják, aztán jobb bezúzzák az egészet. Hát így tiltakoznak a környezetszennyezés ellen. Hülye anyád, Bugyú. Norvégia sötét hercegeiről beszélsz, úgy gondolkodj. Nem azért vagy azért, de az a hülye nagy kedvenced. Az a Blasen Katál. Na igen, mi van velük? A nevük azt jelenti, hogy hólyakurut. Ja, elfelejtettem, hogy milyen jó tudsz norvégul. Német szó, hülye gyerek. Amikor elvállaltad Kaiseréknek és lefordítod a Mein Kampfot.
Azt hitted a Hitler, hogy egy igej. Ilyen ragozás nincs is a németben. Ennyit a német tudásodról. Azt hittem rendhagyó, de aztán rájöttem, hogy nem az. Utána meg azt hitted, hogy valami melléknévnek a középfoka. Azt na és nem ültek rá azok a bunkó nácik. Csak azt mondták, hogy Hitler neve szokatlanul kevés szerepel benne. Hát persze, hát ő írta. De végül nem csináltad meg. Nem, meguntam. Kaiser rád is van gerjedve rendesen. Kerüld el, ez most komoly. Mindenkinek azt mondja, ha elkap, levágja a körülmetelt farkadat. Na mi van? 2 egy csapásra. Itt ez a kis legibuzi is. Kaiser, ne balhézz itt. Bevettél valamit? Pofa behemüveg. Mi a francot keres egy Kaiser? Még kérded, bazd meg? A szervezet kicsit begerjedt, mert reléptél a pénzzel. Le se fordítottad a Hitler főművét, te kis oázisbuzi. Kaiser, figyelj! Veled is tele van a faszom, de tisztességgel. Ki Regit meg Run DMC-t hallgat, az jobb, ha kushad. Szemed fehérre is fekete. Ne hülyeskedj, Kaiser. 87-ben még együtt nyomtuk Rick Astley-re meg Modern Talkingra. Ne nosztalgiázzál, Misa. Eddig azért nem bántottalak, mert együtt nőttünk föl. De ezzel bemocskolódsz, Gibbon zenéket hallgatnak. Nem hallottátok, hogy szól a sok törvények is köcsögök? Fehér kezd, fekete veszt. Ezt azért találták ki, mert az életben nem igaz. Különben is új sakkot vezettek már be, piros meg kék bábukkal. Le vagy maradva. Szereted a temetéseket, Doki? Mert el tudok intézni neked egyet. Még el se fáradsz, csak feküdnöd kell egy fekete dobozban, ami elég kényelmes. Kaiser, ne balhézz itt. Kurva jó anyádat, Kaiser! Nem kellett volna, szíttad az anyámat, kis ici! Dehogy is. Dehogy nem. Nem azt mondtam, hogy jó kurva anyádat, hanem a kurva jó anyádat. Ez sértés? Doki, kivágom azt a dumás nyelvedet. De jó kurva anyád az azt jelenti, hogy anyád tök jó tartja magát. Kurva jó picsa, jó csaj. Tudod, az egyik ismerősöm ilyen médium, ilyen szeánszokra jár, és szokott beszélgetni a szellemekkel. Mesél nekem elég sokat. Nem vagy kíváncsi arra, hogy mi újság a túlvilágon? Iszony nagy bulik vannak. Például Goebbels Elvis zoknét stoppolja, még a király bevág egy oltári pacalt kakaserével. Vagy például Himmler Bruce Lee állandó edzőpartnere. Tudod, szilvást játszanak. Bruce Lee üt, Himmler kékül. És ami a legjobb, hogy Hitler minden reggel kipucolja Bob Marley csukáját, és úgy örül a borra valónak, mint majom a faszának. Te kis rohadt náci. Búcsúzz, negro. Megkereslek titeket, fehér ember nem felejt. Tudod, hogy mindig késik, de itt lesz most is. Remélem is, meg különben ráfaragsz. Na már itt is van. Szava Heavy, ez a réve nem láttalak. Hülye vagy? Egy hónapja minden hétre összefutunk a Julius Melhelyen. Ez csak ilyen udvariasságforma. Szeva tesó. Rég találkoztunk. Milyen jó műbadzsaszed. Ez igazi. Akkor tényleg rég találkoztunk. Dobd le magad. Sör jöhet? Minden mennyiségben. Spice Girls? Ki tette fel? Te? Muszped? Nem.
Én csípem őket. Főleg azt a zsíros csöcsöset, azt a vörös hajút. Dugnám, mint a lopott biciklit. A Gerit? Aha. Nekem az a néger a kedvencem. Megtönném a fekete libát folyékony kukoricával. Dumád a régi heavy. És veled mi az ábra, főnök? Olyan zord vagy, mint... Én mindig? Hát ja. De most tényleg heavy pedzegetett valamit. Azért vagyok itt. Te mit csinálsz? Meg akarod enni a kifli csücskét? Ha persze. Akkor remélem azt tudod, hogy avval vakarják meg a pékek a zsíros, túrós, izzadt hátukat. Péknökről nem is beszélek. Sörben meg különben is belefőznek egy csomó mindenféle szemetet, férget, bogarat, meg a betegebb munkásokat. Akkor te miért iszol? Nekem már mindegy, én ma úgyis szenny vagyok. Most már fogd be a redbás pofádat, jó? Most mi van, muszped? Mit gerjedsz? Csak egy kis baráti csevej. Meg tudlak győzni, hogy meghallgassd, amit pofázok? Már meg is győztél. Na, mit mondnak neked a heavy? Valami buli lesz, lenyúlunk valami lóvét. Jó, szóval. Egy postát akarok felnyomni, ehhez kell te meg még egy ember. Rendben. És? Valami értelmeset kérdez. Mennyi a lovetta? 20-30 mérla. Egy buzi postán. Lófaszt. Nyugi. Megvannak az infók, hidd el. És mikor van az action? Holnap. Holnap, ne. Nyugi, minden le van zsírozva. Csak csináljátok, amit mondok, és akkor nem lesz gáz. Mi van azzal a sráccal, akit mondtál, a sofőr? Ja, Ruszki? Jó gyerek, szereti az ilyen melókat. Kezeskedsz érte? Maradjál már. Még magamért se kezeskedem. De miért mondod, hogy jó a srác? Hát most jött föl vidékről ide a városba. Aztán nincsenek ilyen gyökerei. Ki akar törni a srác? Ha más nincs, akkor persze betörni. Különben utál mindent vidéken, mert állandóan szőlőt vagy mit kellett kapálnia. Az apja, hogyha unatkozott, akkor ásott egy gödröt, aztán neki kellett ásni még egyet, és abba bele az előző gödörnek a földjét. Szájába húgyozott egy nyúl. Meg lefingott egy ló. Lefingott egy ló? Le. Egy hasmenéses muraló. Hát akkor jó kijöttek egymással, nem? Ja. Felnéz rám. Én vagyok a példaképe, sőt, a mesterének tekint. Na pofa be. Nagyon eltértünk a tárgytól. És melyik postát nyomjuk föl? Ezt itt. Látjátok, itt sok a menekülési útvonal. Jaj, ne ezt, muszped. Ha miért? Ide járok befizetni csekket már 10 éve, kurvára fölismernek. És mióta, hogy én mimóza? Figyelj, felismernek és simán egyből fölnyomnak. Nyugi. Harisnya lesz a fejünkön, és diktaforra nyomjuk a szöveget, így már oké? Okay? Hát mondjuk így már más pofája van. Így már mondhatnám, hogy killer. Ja, nem hírkülnek itt. De nem ám. A nagy ijedelemre aztán tápolni kellett. Mivel úgyis volt még vagy 20 percünk a tettóval megbeszélt időpontig, így gondoltuk, hogy veszünk egy pizzát. A pénzt pedig régi jó barátokhoz illően dobtuk össze. Én voltam az ötletgazda. Én mondtam, hogy gerjednék egy pizzára. Én meg azt mondtam, hogy tényleg fasz ötlet. Tőlem? És mennyi manitok van? Egy kanyi vasom sincs. Nálad van az összes dudva.
De hát azon füvet vettél tőlem, te, Norvégia fekete kammajma. Hát és? Ilyen cigány vagy? Ő is meghívna egy pizzára, ha nála lenne a lecsó. Mocskos zsarolok. Na, jól van, akkor mindenki kér pizzát? Aha. Lehetne 2? Persze, segberugásnál nem kérdeznéd meg. Égló, hova mész? Odaadja neki a pizzát. Biztos nem ilyes. Fura lány. Hát, ez ennyi kifejezés. Na, császtok. Ciao. Csaj. Te, honnan a francból jön ez a lány? Hülyeség volt odaadni a pizzát annak a patkánynak. De te tudod, nem vagy éhes. Jobban szeretek adni, mint kapni. Ezt örömmel hallom. Mivel úgyse volt mit tenni, azt gondoltuk, lemegyünk a grundra. A grund olyan volt, mintha egy részeg betontok áldott volna egy pöcegödörbe. De hát mi ott nőttünk föl. Már minden kész, egész nap titeket kerestünk. A tettót nem lehetett elérni, egész nap ki volt kapcsolva. Épp a ma estéről dumcsisztunk. Nagyobb képet kéne feltenni. Miért? Megyünk firkálni? Ja, a Mákos, a tettó meg a Doki. Ha ne. Doki, ne izéljál már! De ne dumáljál nekem, Emperor. A múltkor is ezek miatt összevert valami mávos paraszt. Hé! Itt jön a Trebián! Hát itt volt. Lejött a Trebián. A Nuke. A legnagyobb durranás Nagasaki óta. Autista volt, olyan dilis forma. De amit az Isten elvette fejéből, ahelyett dugott oda mást. Az a gyerek úgy fest, mint valami varázsló. Általában az öccse hozta le, mert egyedül félt az utcán. De most nem kísérte senki. Csak kínai rappet hallgat a Walkmanjén, és csak PES szódát iszik. Azt a műanyag, szőlőízű mérget. Nuke sose dumál. Csak néz. Még életében nem szólalt meg. Ilyenkor leseggelünk valahova. A Nuke meg elkezd nyomulni. De akkor tényleg születik valami. Hirtelen jön a hatás, ami mindig, mikor a Nukét nézzük. Szinte látjuk a mozgást a rajzban. Ha kész van, akkor meg nem szól semmit, csak hazamegy.
Fura srác. Olyan, mint Glow. Csak máshogy. Szóval srácok. Hevasztok. Eled. Na, ez itten a ruszki. Fordulj már előre. Nem figyeljetek, itt van ez a kurva posta. Tom, itt várunk már vagy fél órája. Egyszer nem pofázna bele, mi lenne? Jó van, na bocsász. Na szóval, nézzetek, ki látjátok. Van 2 ajtó. Szokásos, bejárat, kijárat. Van egy hátsó kapu is, de most az nem játszik. Van egy biztonsági őr, azt hamar el kell intézni meg az elején. Van riasztó, hát az elég hamar ide csődíti a zsarokat. Milyen hamar? Mondom, 3 percet le kell nyomni. Hát ez nem igaz, Bamba, a kurva anyádat. Ide figyelni, hogyha már megbeszéljük a dolgokat, te segg. Figyelek közben, de a csajok seggét is bámulnom kell. Osztályozom magamba őket 1-től 10-ig. De te nem a csajok seggét bámulod, hanem mindenkét. Jó, de én olyan vagyok, mint Gombóc Artur. Lyukas csokoládé, tömör csokoládé, kerek csokoládé. Nálam is van nagy segg, kis segg, lottyat picsa, csontos, csúcsos pipifenék. Simán fejest ugranék Befogod bele. a pofádat? Tudtam, hogy veled nem lehet együtt dolgozni. Fogadjunk, hogy semmit nem fogtál fel abból, amit az előbb gagyogtam. Dehogy nem. Bemegyünk, bejáratok, 3 perc, bemegyünk fegyverrel, bing bang, pénzt vagy életet. Tiszta Amerika, menni fog ez. Na jó, van, meghallgattuk a sok baromságot, most egy időre kus. Visszatérve a terve. Holnap reggel 8:30-kor legyél ott a Heavy lakásánál kocsival. De elnek is. Ott leszek, nem lesz gond. Csak azért, mert ez lesz a próbamunkád. Ha nálunk megbuksz, nem kell osztályt ismételned, remélem tudod, mire gondolni. Most mi van? Maradjál már! Na, okossan. És komolyan, nem bízol bennünk? Lehet, hogy hülyék vagyunk, de a saját melónkat azt profin megcsináljuk. A jó emésztés jele. Na nem már, azért annyira nem büdös. De aztán nehogy meggyújtsatok most egy gyufát. Egyszer azért gyílak ki, az biztos. Akkor holnap, tudod, ha? Ide jövünk fel Búcsúval, ha már elegünk van mindenből. Hova ment Budzsú? Délelőtt találkoztam egy sráccal, aki jó haverunk, és mondtam neki, hogy próbáljon meg elpasszolni egy-két CD játszót, magnót. De visszajön, ne parázz. Mi ez az ital, amit vettél? Sangria. Gyümölcsből. Ittál már? Ismered Lou Reed-től a Perfect Date? Volt a Trainspottingban. Az az első sora, hogy tökéletes nap. Sangriát iszunk a parkban. Gondoltam, ez a mai, ez egy tökéletes nap lehet. Csak tőlünk függ. Mint minden.
Miért csináljátok? Mit? Egyfolytában vagy isztok, vagy... Mit tudom én? Ezen nem gondolkodtam soha. Szeressük. De komolyan mindenre kell gerjedni. Mert utána sajnálnád, hogy nem próbáltad ki. Kitágítja az agyadat. Lehet, hogy összeszűkíti. Bár az enyémben már nincs mit szűkíteni. Ha nem lett volna egy-két ilyen barom, mint mi, a világ nem jutott volna idáig. Repcsit nézem. Mi az a csík mögötte? Cigizik a pilóta. Vagy lehet, hogy tejet szállít és kiömlött. Kiskoromban azt hittem, a felhők egy paloták, és ott laknak az angyalok. Talán nem is tévedtél akkorát. Miért? Mit tudsz te erről? Csak sejtem talán. Repültél már? Sokszor. És nem féltél a gépen? Milyen gépen? Fura egy lány vagy. Miért van az, hogy vagy nem beszélsz, vagy kérdezel? Jobban szeretek kérdezni, mint válaszolni. Hogy lehet az, hogy te csak úgy? Hogy én csak úgy? Mit? Csak úgy jöttél, és most itt vagy. És aztán... És mi lesz aztán? Arra gondolsz, hogy aztán csak úgy hús, eltűnök? Így érzem. De szerintem ez Búcsú fejében meg se fordul. És ez így jó. Mikor Budzsúval feljövünk ide, és elnyomunk egy csót, és úgy érezzük, hogy nincs a lábunk alatt semmi. Hogy lebegünk. Csak állunk a korláton, és bámulunk a naplementébe. Valaki azt mondta itt, ha minden összeáll, beláthatsz mögé. Most pihenteti Kovács Gyula. Tehát nem volt kezdő, sokáig sérült játékos ezen a találkozón. Kaszala megint. Ez egy jó csel. Riger az, aki elveszti szerelésének legalább a felét, aztán szedi össze. Nem történt szabálytalanság. Maradtál továbbra is 1-0. Muszpát, tudod, mit mondtak az előbb a tévében? Megdöbbentő volt. Leszálltak az ufók csepelen, aztán benzint húgyoznak, vagy mi? Azt mondták, hogy Hollywoodban mindenki magyar származású. Csak Denzel Washington nem, meg Samuel L. Jackson. És a többi néger színész az is magyar? Miért? Hát most jól
lehet. Valakinek fehérek a szülei, attól még lehet fekete, nem? Ott van például Michael Jackson. Hát egyelőre úgy tűnik, Annak a szülei is feketék, aztán úgy néz ki, mint egy fehér nő. Túl sokat jársz az állatkertbe. Teljesen átvetted már a majmok gondolkodásmódját. Erről jut eszembe. Megismerkedtem egy csimpánz Chelsea-vel az állatkertben. Miért van az, hogy egyre jobban undorodom tőled? Várjál már, hülye. Kovács csimpánziának hívják. Ne idegesítsél már. Jó, hogy nem horváth páviániának. Az ápolójától kapta. Ide figyelj, mutasd meg a fegyvereket, mert kezdem már bepöccenni. Most mit gerjátsz? Mindjárt összepakolok. Aztán akkor lesz Auf Wiedersehen, meg egy vödör szén. Nyugodjál már, düdüke! Végén még egy shotgun letépi a fejedet. Jó van, parasztok. Akkor mindjárt mutatom a csúszdikat. Hogy a biztonság? Szólj, ha megfőtt. Na muti! Gépista nem volt? Orszarból lök. Magány, mi? És hol vannak a hangtompítók? Hangtompító az nem volt. De ez így akkor átszóba meg, hogy az összes zsaru meghallja, még Makón is. Nem akarunk vele lőni, nem az a cél. Bemegyünk, a pénztárosnak meglátják, úgyis egyből behugyálnak. Jó, de akkor is töltve kell vennünk. Töltve lesznek, persze, persze. Mert ugye a palacsinta meg a fegyver az töltve jó. Hát nem tudom. Kitől játszottad? Egy kínai sráctól szereztem őket. Tudni kell persze megfelelő csatornát. Hát tényleg ezek a kínaiak eléggé furcsák. Van ez a sportjuk, ez a summó. Aha. Ott van az a sok dagat szummós, erre nekik vannak a legjobb nőik. Csak fotomodellek. Azok japánok. Mi? A szummósok. Japánok. Jó van. Na megyek aludni. Jó, végül is jó lesz. Várjál? Figyelj. Figyelsz. Ez egy rablás, baszd meg! Fogd be a pofád és nyomd bele a szatyorba a pénzt! Aztán kusz legyen! De villám gyorsan, különben lerúgom az arcodat. De király, honnan vetted ezt a dumát? Azt, hogy hé, azt a Ringo Starr mondja a Nehéz nap éjszakájában. Király, maszkok is lesznek, nem? Persze, persze, hadd is ne. Na, azt hiszem lefekszem. Te nem jössz? Még elcsípheti. Meg is lenne az. Aztán 3 másik kékmezes is lecsapott a korongra, úgyhogy nem sokat lehetett már azzal az akcióval kezdeni. Veszelovszki érkezik. Megijedtél? Egy-egy Csak tehát. poén volt. Angol humor. És nézhetem tovább a tévét, vagy poénból még levágod a fejemet egy késsel? Na jó ét. Megint ki fogják ütni. Jó ét. Kiegészül a volán. 2 perces ember hátrány sikerült most kivédekezniük a kékeknek. Szélig teszi tovább. Be a harmadba. Kalaber. Na vajon hol a korong? Hova ment ettől? Graffitit fújni.
Ja, elmentek firkálni. Azt mondta, hogy talán ez lesz a második legnagyobb a Berlin lebombázása óta. Bombázás? Ja, ők így nevezik. Egyszer egy pár sráccal kimentek Berlinbe, orosz meg cseh srácokkal. Felnyomtak egy pár iszony királyrajzot. Azt hívták a Berlin lebombázásának. Miért jó összefirkálni a dolgokat? Egyszer kistopoltunk Párizsba firkálni. Na, és volt ott valami bazi nagy templom, vagy katedrális, ilyen rendes vízköpökkel. Tudod, ilyen kőből faragott szörnyekkel, meg sárkányokkal. Ez iszony király volt. Na, és csak ott álltunk az aljába, néztünk fel a toronyra, és úgy éreztük, hogy most pont úgy látjuk, hogy a középkorban láthatták. Iszony monumentális volt. A katedrális alja meg tele volt fújva graffitikkel körbe-körbe. Az volt a fura, hogy egyáltalán nem volt oda nem illő. Így aztán, amikor a katedrális teteje valahol 1300 körül kezdődött, de az alja már itt végződött a 20. században. Sőt, állandóan változott, ahogy a srácok átfújták egymás graffitiét. Meddig lehet kitolni a határokat? Meddig maradhat egy ismeretlen lány két ilyen ismeretlen sráccal? Rossz kérdéseket teszel fel. Igen? És mik a jó kérdések? Miért nem élsz a pillanatnak, ha tudod, hogy nem tarthat örökké? Én élvezem a pillanatot. Csak nem használom ki. Tudod, úton lenni élet, de megérkezni halál. Nem maradsz így boldogtalan? Tettó is meg akar érkezni, de mire odaér, már semmi nem lesz ott. Tudod, hogy az emberek miért szeretik a léggömböt? Nem azért, mert szép. Persze azért is, mert szép. Meg azért, mert kipukkanhat. És ott akarnak lenni, amikor bánk, tudod, a szépség elszáll. Úgy érzem, velünk is így van ez. De én nem akarok akkor ott lenni. De mégis ott kell lenni. Erre részese vagyok. Mind részei vagyunk. Lehet, hogy csak a szemedre emlékszem majd, hogy a felhőket figyelted. De hát nem is kell több. Talán én is így látok ezután. Vagy elég, hogy tudom, így is lehet. Felszadok. Dobok egy sárgát. Mondtam, hogy ne így akkor a reggelsört. Kabala. Kabala. Hasba lőnek, aztán csak úgy robban ki belőle a spagetti. Pisálj itt. Hülye vagy? Ennyi ember előtt? Szégyellős vagyok. Egy. Még egyszer ne hülyész le, mert itt helyben agyon lőlek. 2. Csak mi vagyunk itt. Előttünk is szégyellős vagy. És ez a sok ember? Ne idegeljél, menjél föl, pisálja, bazd meg, de siess. Szerencsé, hogy itt a házatok előtt van a találkozó, különben tartogathatnád egész nap. Nem tartogatnám, hát húgyoznék egy McDonald's-ba. Menjél már, faszfej!
sose beszélt ennyit. Csak ha húgyoznia vagy szarnia kell, akkor. Ez meg minek dudál? Te tanítottad arra, hogy dugjon az én nyakába egy jó nagy faszt a feje helyett? Mi a fasz csinálsz, te hülye? Jó, hogy nem szirénánc vagyok, mint a zsaró. Bocs. És a srác? Hevi, felszaladt a házba. Különben nem tudom, észrevette, de a kis muffot a házban. Ott lakik a mi emeletünkön. Kora reggel láttam, kis pongyolába volt. Kimondott Diana hercegnő. Csak úgy dudorodtak a kis bimbik. Nem tudom, kiről beszélsz. Jó keszegság. Kiköpött Diana. Teljesen. Mármint a hercegnő? Ja. Az, beverném neki a lompost. Azt hiszem. Többször egymás után is. Ne felejtsd, hogy egy halottról beszélsz, tehát a hó. Meghalt? Ki a csaj a házból? Fél óráig még olyan vidámnak tűnt. Nem a csaj halt meg, te barom. A Diana. A hercegnő? És komolyan? Írták az újságot, bemondta a tévé. Nem figyeltél oda? Csak Cartoon Network-öt nézek. Ott nem mondták be. Mindegy, mit a lezárva. Jön a pisakirám. Bocs. Benyomtam még egy sört. Húzóra. Hülye vagy? Kabala. Anyátok. Kabala. Ja. Mielőtt poénra vennétek a dolgokat. Mostantól én pofázok, ti meg csináljátok. Értve? Ja. Oké, végig a gyereknapnak, figyeljetek. Gondolom, melyik postához megyünk. Tudom az utat. Csak hogy mi nem a tegnapi postát nyomjuk föl. Nem. Persze, hogy nem. Most mi a tököm? Nem bízol bennünk? Vagy mi van? Még az anyámba se bíztam soha. Úgyhogy kus. Ja. És úgy készülj, hogy most te is bejössz velünk. Én azt hittem, hogy... Inni a templomban kell. Gyerünk. Ott jobbra. Most miért vágtok ilyen fancsali képet? Legalább még el nem megyek, addig legyetek vidámabbak. El akarsz menni? El is fogok. De hát, Glória, hát addig maradsz, ameddig csak akarsz, nem tettó? Budzsó, ez nem választás kérdése. De hát... Ha. Nincs vége a világnak. Legyetek vidámabbak. Mindenféleképpen elmész rám, csináljunk egy fényképet. Nem? Figyeljetek, itt van a karisnyák. Mi a fasz csinálsz? Felrántok 2 utcát. Kismértékben gyógyszer, nagymértékben orvosság. Kismértékben bekapod a faszom, nagy mértékben leszopsz. Nézd meg a ruszkit, ő nem vett be se speedet, se sört. Be is vagyok szarva rendesen. Nincs még valami nálad? Sajnos. Pofa súlyba szarháziak, most kezdtél beszarni az akció elején. Még ne húzd le, te marha! Rögtön lebukunk.
Figyelj, te maradtál fenn a legtovább este. Akkor még nem volt beszarra. Csináltál valamit vele? Jól van, Muszpet, bocs. Nem mondd a nevemet, te állat! Szarakodott a tévé távirányítója. És? Aztán kivettem belőle az elemeket. Úgy látszik, elfelejtettem vissza. Kurva életbe! Gyorsabban! Gyerünk már! Most kellene, hogy szétlőjenek. Erről még elbeszélgetünk. Ezt elcsesztük. Ez megkapál. Az a Gruszki, te tök ügyes vagy. Simán belőttél a lukon. Most mi az istenit ütögetsz? Ne pofázzál nekem. Kiszervezted ezt az állatot, te nem? Véletlen baleset volt, nem telt róla. Hol is tartottunk? Ott tartottunk, hogy elhúzunk a büdös francba, utána szétverhetjük egymás pofáját. Kérem, ne öljenek meg minket! Nem akarok meghalni! 3 pici gyerekem van, 2 bölcsödés! Tudod, milyen magasról szarok rád meg a kölykeidre? Hát mit gondolsz, mi vagyok én, a Teréz anya? Hagyd a francba, Muszped, menjünk! Nem mondd a nevemet, te állat! Úristen, Heavy! Mondtam, hogy ne idd meg azt a sört. Figyelj, el kell tűnnünk. Elkaptak mind a szart. Azért még talán halálra is ítélnek. Na, gyere, nem hallod, hagynod kell. Bamba, meghúzod a kocsin. Anyádat húztam volna, meg köcsög, nem lennél ilyen kretén, úgy loptad ezt a szart. Úgy a szívemhez nőtt már. Mindjárt a szívetezni és kulóista rohadék. De most, főnök, húzunk a sátán faszára, mielőtt lekapcsolnak. A 3 és öcsém nem ilyen balfasz, mint te, köcsög. Nyugodjál le, jó? Ne cseszd el, oké? Okay? Te vagy a főnök, haver, te vagy a főnök, de húzzunk a francba, nem kell, hogy mindenkinek itt emlékezzen a pofánkra. Gyere! Gyere, fájba! Szeretek ilyen hulladékot kajálni, csak ne lennél rohadt drága. Milyen jó világ lehetett, mikor 6 forint volt egy kiló kenyér. Mennyi lehetett a hambi? De ez kamu. Micsoda? Hát 6 forintos kenyér, hát ez hamuka, hát soha nem volt 6 forint a kenyér. Dehogy nem. Ja, persze, és a Puskás öcsi és a Aranycsapat meg majdnem világbajnok lett, nem? Hát persze, ez tény. Nem már. Hát ez csak az öregek találtak ki, hogy ők is elmondhassák, hogy valami történt velük azon kívül, hogy a németek állandóan háborúztak az egész világ ellen. Hát lehet. Észrevévelés. Te nem vagy ilyes? Valahogy nem. Még nem voltam ilyen helyen, és ez új nekem. Te még nem voltál ilyen helyen? Az az igazság, hogy még semmilyen étteremben nem voltam.
Na most itt szépen lehiggadunk. Megvárjuk, még elől a vihar. És elkezdenénk futni. Volt zér, hogy elkapnának. Megyek, veszek valami tápot. Kértek valamit? Nem. Séket. Miért? Elpresett. És ha nincs? De miért ne lenne? Tudom én, kifogyott. Akkor egy jeges kávét. És ha az sincs? Ezt a szívest. Akkor miért van kiírva? Hozz egy kólát akkor. Tegnap belefutottam a Rikkóba. Igen. És mi van vele mostanában? Az a gyerek nem normális. Tudod, mit talált ki? Micsodát? Azt találta ki, hogy belegravíroztatja a WC kagylóba Michael Jackson arcképét. Hogy minden nap leszarhass. Érted? És Tegló? Mikor akarsz menni? Nem olyan sürgős. Gondoltam, ha úgy alakul. Itt a kóla. Fú, azt hittem már az sincs nekik. És te mit iszol? Jeges kávét. Hát nem tudom, én utálom ezeket a túlcsicsázott trutymos szarokat, amit szabálsz. Nincs csípem. Ez a jövő. Jó lucskos. Szeretem a lucskos dolgokat. Te egy fasz vagy. Most miért? Nem szabad észrevenni senkinek semmit. Lazuljál már egy kicsit. Miért nem szereted az ilyen kajákat? Mert nem. De miért? Mit szeretsz? Megmondom, mit nem szeretek. A balfaszokat, azokat nagyon nem szeretem. Én egészen másfajta kajákat szeretek. És mit? Hajpörköltet? Vagyupudinggal? Ne húzz ki a gyufát, kis csávó. Rád meg emlékszem az öcséddel. Akkor mindig lejöttetek a kis kék rövidgatjátokba lépcsőház elé. Zsíros lekváros kenyeret majd szóltatok. Meg vajas kenyeret frutiba. Kimegyek klotyóra. Mi a francot bámulsz ott? Nézd azt az ajtót. Tele van dúbálva. Hát ez elég durci, hogy ez tele van, nem? De ne nézd olyan feltűnően. Az a faszi az asztalnál elég súlyosnak tűnik. Hol van ez a majom? Lehet annyira remeg a kez, hogy simán kiverte úgy állás helyett. Szóval én is megkarcolom a fajanszot, és kikönyököl a barna maci. Mindkettőnek van fegyvere, pisztolyok. Próbálom húzni az időt, de nehéz. Sok lenne a túsz. Esetleg, ha kifelé tartunk, majd próbáljátok meg. Értem. Mocskos kopó. Sajnos széttört alattam a WC kagyló. Nagyot csattant, igaz? De semmi baj, vízvezetékszerelő vagyok, megoldjuk a problémát.
Mindjárt szólok az üzletvezetőnek. Addig megkérem önöket, ne használják a mellékhelyiséget. Köszönöm. De el kell húzzunk innen. Ruszki tégla volt. Beköpött minket mobilon, ki kellett nyírni a klotyóba. Mi van? Valami sürgős lett a fiúknak. Ezek itt hagyták a mandert. Gyerünk, Ló, akkor mi is lelépünk. Ez tele van. Ezek az aljái. Tényleg! Hova megyünk? Oda, ahova a cuccokat el szoktuk dugni Budzsúval. Nem hiszem el. Gyere.
Kísérsz? Nem, kiszállok. Kiszállsz? Nem nyomok többet. Hülye vagy? És a pia? Ja nem, a pia az marad azért. Most ez megérte? Most megérte ezért, hogy most akár 500-asból sodorhatnál magadnak Joe-t? Most mit csináljak? Annyi van belőle. Búcsú. Nem tudom, mi van a géppel, de kéne venni egy újat. Ezt a képet is elcseszte, pedig. Van itt még valami. Mi az? Ott találtam az asztalon. Szerintem Gloria írta. És te már olvastad? Még nem. Gondoltam majd együtt. Elóztok. Très bien. Szeva, Budzsú, mit csináltok? De hát Nuke, te 20 éve meg se szólaltál. Ja, gondolkoztam, mit is kéne elsőre mondani. De hát és miért pont most kezdted el? Valami változik, nem érzitek? Én az elmúlt 1-2 napban tisztán éreztem. Hát ez igaz. És most megyek, felteszek egy rajzot, nem jöttök? 2 nap alatt 2? Mondom, hogy valami furcsa történik, és mi a részei lehetünk. Gyertek. Kedves srácok! Remélem minden rendben ment, és mindketten jól vagytok. Fel a fejjel. Nem hiszem, hogy nagyon fájt. Tudjátok, sokat tanultam tőletek, és megértettem, hogy ti emberek jobban szerettek tanítani, mint tanulni. Velünk ott fönn ez éppen fordítva van. Még nevet sem adunk egymásnak. Egyetlen egyszer ölthetünk emberi testet, és jöhetünk le közétek. Ha a védelmünkre bízott lelket meg akarjuk menteni az idő előtti pusztulástól. Persze, ennek ára is van. A saját pusztulásunk. Ti őrangyalnak neveznétek a magamfajtát, én meg csak egyszerűen Glóriának. Lehet, hogy furcsa, de a Glória nem név, csak egy szó az én fajtámra. Mi nem keveredünk abba a bonyolult szövevénybe, ami az életetek, így aztán tisztábbak is maradunk. De túl unalmasak talán. Ezért köszönöm nektek azt az 1 napot. Megértettem és megtartottam valamit belőletek, és hiszem, hogy ezért érdemes áldozatot hozni. Hogy melyikötökért tettem, nem is olyan érdekes, de bármelyikötökért megtettem volna. Látjátok? Véletlenek nincsenek. Ezért, ha egyszer a sarkon szembe találkoztok a csodával, higgyetek benne, mert tudjátok meg, nem véletlenül vagytok épp ti ott. Legyetek jók. Glória. Kéne valamit inni. Van nálatok valamennyi pénz? Holnap reggel 8:30-kor leírott a kocsiba, és így jár a kamera. A Bamba se kis pályás. Megforgatta a seggét a csuklójába. Az a gyerek nem normális. Tudod, mit talált ki? Mit? Azt találta ki,
Ez meg minek dudál? Te tanítottad arra, hogy dugjan egy jó nagy paszt a nyakába az inge helyett? A szervezet kicsit begerjedt, mert leléptél a pénzzel. Le se fordítottad a Na jó, figyelj, akkor most már induljunk, nem? Ja, azt hittem, hogy ezt most komolyan beszélsz valamit nekem. Szintod az anyámat, kis ici? Dehogy is. Hát dehogy nem. Miért? Kurva jó anyával. Ezt belerázadni a heli. Yeah! Love me tender, love me. Thank you.